Pitanje, koliko je procentualno povećanje poreza na imovinu u odnosu na prošlu godinu? Molim da mi navedete sve kategorije imovine kod koje je došlo do povećanja i za koliko procenata, također za svaku kategoriju ponaosob. Kakvo je obrazloženje za tu odluku i da li je izostanak samodoprinosa u većini naseljenih mjesta uticao na to ili imate višak zaposlenih u opštinskoj upravi? Drugo pitanje. Treće pitanje. Koliko osoba je angažovano u noćnoj smjeni u službi hitne pomoći u domu zdravlja? Molim da prikažete strukturu angažovanih po zaduženjima. I četvrto pitanje. Koja je prosječna starost zaposlenih u sudskoj jedinici u Bačkoj Topoli Osnovnog suda u Subotici? Pitanje sam uputio predsjedniku opštine, predsjedniku skupštine opštine, članovima opštinskog veća i licima zaduženim za institucije koje su pomenute. Smatram da su sva četiri pitanja izuzetno bitna za funkcionisanje svih građana, kako finansijski, tako zdravstveno i bezbednosno. Hvala. Ja se zahvaljujem. Gospodin Proledin, izvolite. Tisztelt elnök úr, tisztelt képviselőtársak, tisztelt jelenlévők! Kijöttem a pulpitushoz, hogy szóljam, bár a helyemről is megtehetném, de hát szeretném felhívni a figyelmet arra, hogy most már világosabb az ellenzéki képviselőknek a stratégiája, azért kell kijönni a pulpitushoz, hogy aztán a helyünkről ezt kamerázhassuk, és most is ugye ezt csinálja a kollégatás. Szeretném felhívni a figyelmet, hogy az ügyrendnek valamelyik szakaszában ez még úgyhogy megkérném, hogy... Evo predstavnika štampe, molim da on snima. Pusti me samo, Bajiću. Izvoli. Úgyhogy erre szeretem volna felhívni. Zahvaljujem. Ja vas molim ipak da se držimo poslovnika i dnevnog reda. Pošto je dnevni red iscrpljen, zahvaljujem se prisutnim za komunikaciju. Tisztelt képviselőtársaim, én átadtam ezeket a kérdéseket nyelven, de ezért csak próbálom élőben magyarul is ezt elmondani. Az első kérdés, amit átadtam, és ezt már nagyon vártam, és hát ez még egy olyan lábjegyzetként hozzá is meg, hogy ezért nem egy szégyenlitek magatokat. Miért van az, hogy a Tokai községben a magánérdek felülbírja a közérdeket? Miért fontosabb a magánérdeknek a képviselése a közérdekkel szemben? Ezt látjuk nap mint nap. Itt is az elhangzottak, de láttuk az akadémiát, a TSZ-n, Bezmusztákat, az atlétikapályát. Minden, most én írtam, de nem akarnák önöket ezzel választani, mi mindenre ezzel, de ez egyértelműen lejön. És nézzék meg, akadémiát építünk, és nézzék meg a városunk utcán, milyenek a falak, hogy néz ki a központunk. Hogy a katona otthon az romokban fog heverni évekig, hogy ezzel nem kezdünk velünk. Miért nem Topolyával foglalkozunk? Én ezt tudom, hogy vagy Belgrádban hoznak döntéseket, vagy Budapesten, és aztán az ilyen kommunikációs csatornáknak nevezett pártokon belül itt ugyanaz föl, de nem látom a Topolyak érdekét. Nem látom, hogy az a bűn, amit ma reggel is, meg tegnap reggel is éreztetek, hogy ez bántana a dolgoknak, hogy az ellen fölösek. Ez az első kérdésem. Második kérdés, próbáltam ilyen csoportba foglalni őket, úgyhogy ez egy ilyen vizes kérdés lesz, és a vízzel lesz kapcsolatban. Azt szerettem volna megtudni, hogy milyen mélységűek a fontosak a községben, a vizet rakjuk, mint a Tongáthoz is szól, a Tózsa-Györgyöt, az Alítopikot, Donatitát. Mindenki, aki használja a vizet, hogy milyen mélységűek, milyen kiadott erre forrás engedélyt, milyen kapacitásúak, mi a stratégiája a községünknek ahhoz, hogy a 4 akkumulációs tónak a vízszintjét megemelje. Most szárazságban az öntötés nyilván, hogy ez most már egy normál feltétel lesz a mezőgazdaságban, de ha fúrunk utakat, akkor az ivóvíz készleteinket veszélyeztetjük. És ez egy olyan ág, amelyen ülünk, és mi szándékkal várjuk el. Most lesz majd szétvezetve a kanalizációs hálózat. Gondoltak arra, hogy technikai vizet, amely nem ivóvíz minőségűre van tisztítva, de ez mellett, és a törvény ezt így nem tiltanak, hogy a technikai vizet is széthúznánk, így tehermentesítenénk az ivóvíz hálózatot
amely nyáron látták locsoláskor, hogy mennyi esik a nyomás, és a dombon lévő polgártársainknak nincs víz, nincs még ívni se víz. És tudjuk azt is, hogy az ivóvíz minősége milyen jó minőségű olyan, és köszönjük ezt meg, ugyanis Zrelnyban már azok a polgárok, akiknek nem szabad csapról vinni, már nagykorú polgárok és szabadott jövész van. Ezekkel a full kutakkal, amelyeket locsolásra használnak, ezek mentén a használt vegyszerek, peszticidek, herbicidek, nitrágyák kontaminálhatják-e a víztartalmat, a vízréteget, amelyekből szívják. És hány köbméter vizet szívnak, és hogy a községnek van-e valami stratégiája a szárazságtól való védelemhez? Van még? A következő kérdés az a parkrendezéséről szól. Körülbelül ott is a TSC stadion is fut magának egy utat, hogy az üvet locsolja, hogy az milyen mélységű út és mennyi vízet használnak el. A termálvizet használnak, ugyanis látjuk párszor, hogy a pacséri termálvízküldés rózsaszínűt a kiválasztott az ágárpacséron, meg hogy az itten is akarják használni úgy a stadionon, úgy a medencében, hogy milyen tisztító berendezés van erre rá, emlékszünk a régi Vénusznál, ott volt egy tisztító berendezés. A parknak a restitúciós terve mi hogy nézett? Ez átvételés. Én vettem annak idején, az előtti képviselő koromban, bementem a tervezőirodába, és ott 5 tervezési tervet találtam, amelyek mindegyik másfél millió dinárba fizettek ki, és egyik se lett végezvétel. Mellesleg megmondom, hogy ott kikötötték a természetvédelmi, tartományi természetvédelmi titkárság, hogy a kandeláberoknak muszáj, hogy talapja legyen, hogy lefelé irányítsa a fény, hogy a denevérek és a bagyok szemét ne zavarják. Képzeljék el a stadion, hogy összezavarhatja a fényével a denevéreket és a bagyokat. Ja se izvinjavam, isteklo je 5 minuta. Poslovniku imate, ako bi zamolio da završite. Na mindegy, ez föltesz az interneten, én ajánlom akár ilyen olvasmánynak is, hogy ez egy kicsit utálványnak. Ha körülbelül és nem értik valami szívesen előfordítom magyar, és akkor az idős szükségben nem fog rájönni. Köszönöm. Ja se zahvaljujem, zaključujem drugu sjednicu skupštine, ne vaša da pohvalam. Ma ništa, video sam bio kratko. Nema hoće. Svako dobro. Ja sam možda nešto hogy
Evo vidjeli ste, ovo je to bilo, pokušaj da nas učutkaju, ali da ćemo medije, Ema je tu i podrška, smenjena je direktorica, pa ćemo vidjeti dalje. Evo sad pa da ju biće prijatno.